Hogy kapaszkodik a saját ingibe. Nézd, úgy kapaszkodik az ingibe. Hoppá, eljöttél. Jaj, de szép kis kukaca van neki. Drága kis pupsikája, anya rendbe tettelik a szaros valagány. Ugye kincém? Itt azt csak bekenjük, jó? Bekenjük, babám. Eljöttél. De jót szokik hát, mi nagyja. Most köszönöm a ebédet. Mondod? Majd legközelebb, ugye? Kincses rádám. Édes kicsi madara. Ezt legyen szép kis kezét. Úgy kapaszkodik a saját ügyébe. Ugye, mókuska? Igen, eljöttél. Finom volt a ebéd, ugye? Finom volt ebéd, anya, finoman. Pótemben meg kis gyümölcs is, meg egy kis húsika is volt benne, meg gyógyszer is, ugye fájna focid. Mert mindenféle, milyen szép piros a kis pofia, olyan szép színe van a bőrének. Nagyon szép. És piros pozsgás. Nagyon szép is. Mama szépen. Ott van a Batyi, látod, csinálja a képet. Ja, most tiszta lett a popókára. Hát most azért figyelsz oda, ugye, mert hát akkor most ott a történés van, ugye? Fennforgás van, igen. Fennforgás van, ugye, kincsem? Fennforgás van, bizonyám. Mondd meg a dédinek, kicsim. Mondjad meg. Igen. Mikor megszületett, és ugye már kórházban is tisztába kellett tenni. Hát tudod, a Peti már ugye nagyobb volt, ja, amikor legutóbbra tiszteltettem. És olyan fura úgy szint, picit csecsemő egész tisztába ilyen tenni. nagy a Jézuska, kis madarom. Hát egész ilyen nagy a Jézuska. Két vagy. Jaj, de szép, csak tiszta vagy. Gyere csak ide. Anna megemel, és Ó. sütty. Na, most heverj egy kicsit. Heverj. Jaj, de jó heverni a bélének. Olyan jó lehet itt heverészni. Mondjad, kincsem, mondjad. Mondjad, életem. Meséld el a helyzetet. Mondjad. Hát mondjad a helyzetet. Mondjad. Ó, mekkorát ásított anyám. Igen, Bacsi csinál rólad néha felvételt. Olyan gyönyörű vagy. Úgy, de szép ez a kis baba. Csuklós baba, csuklós baba. Ja. Ja, jó. Eljöttél? Eljöttél Dédihöz, ugye? Eljöttél. Csúnya csuklás nem akar jó lenni. Úgy, pup egyet, jó van. Igen. Eljöttél? Bizony. Meséld el, hogy úgy, látod, úgy, meséljél, gyönyörűségem. Hát meséljél hama dédinek, meséljél hama. Mondd meg a dédinek, mi a helyzet. Mondd meg, hama, mi a helyzet. Mondd meg, kicsi életem. Mi a nagy helyzet. Mondjad, hama. Igen, az a csúnya csuklás nem akar jól lenni. Ugye nem akar jól lenni. Mondjad, piszikém. Mondjad, életem. Ó, igen. Mondjad, kincsem. Mondjad. Hama, mondjad. Meséld el, hogy mi a helyzet. Mesélj, akkor a pupot kettőt anya minden húzzad. De nem jött rogy, ugye? Az csak puki volt. Kis pup.